Sziasztok! Azt született meg a fejünkbe, hogy csináljunk egy sorozatot, hogy mi is ez a wingfoilozás, mert hogy sokan csak nézik, hogy milyen bénán néz ki, meg ott legyezünk, meg páran stégről nekifutva pumpálnak, de hogy ez miért jó? És hogy egyáltalán miért jött létre ez a sport? Mi kell hozzá? Milyen felszerelés kellene? Nagyjából ezekre a kérdésekre keressük a választ, amennyire tudjuk mi, mert azért mi sem vagyunk a legprofibb wingesek, de próbálkozunk. Különböző kérdéseket fogunk majd kivesézni. Lesz szó a biztonságról, az alapokat átvesszük, különböző manővereket majd, ezek mind különböző epizódok lesznek a terveink szerint. Úgyhogy nagyon izgatottak vagyunk, és elkezdjük ezt a sorozatot. Tartsatok velünk! Miért a wingfoil? Miben különbözik ez a többi ilyen szeles sporttól? Mi az, ami miatt az emberek, ha már eljutnak odáig, hogy kipróbálják, ott is maradnak? Hát én ezt egyébként több irányból közelíteném meg, mert vannak azok, nyilván kevesebben, akik már nagyon régóta szörföznek, kájtoznak, és akkor jön egy újdonság, amit ki szeretnének próbálni, és nagyon tetszik nekik, amitől újra bennük van az, mint a legelején volt, hogy úristen, de jó. Na most például én ilyen vagyok. Szerintem te is egy kicsit ilyen vagy, de vannak olyanok is, akik mondjuk a többi sportot nem csinálták, és úgy fogják ezt elkezdeni. Olyanok is elkezdhetjük egyébként? Tehát olyan teljesen nulláról? Én szerintem igen, mert ez kicsit olyan, mint a windsurfözésnél, hogy ezzel lehet azért lassan is haladni. Tehát ugyanakkor nem emelkedik ki ez a foil, ugye a vízből. Tehát az alapokat... De az alapok gyakorlása az jól lehet. Egyébként nagyon sokat segít, hogyha mondjuk tudom, hogy most nincs tél, de korcsolyával lehet nagyon gyakorolni, vagy esetleg egy terepgördeszkával, vagy gördeszkával egy olyan helyen, ahol kifújt szél van, magát és nincsenek... A wingnek a kezelését. Igen, mert az ugye az egyik legfontosabb. Az az alap, az első. De mondom, arra tisztán emlékszem, hogy amikor korcsolyáztunk itt télen, bárki, aki kipróbálta, nagyon hamar belejött, és mindenki azt mondta, hogy nagyon sokat segített. Jó, tehát az első gondolat az az, hogy ami miatt, hogy ezek az apró sikerek jönnek napról napra, akik kipróbálják ezt a sportot, azoknál ez egy előre mozgató dolog, nem? Tehát magyarul akkor abszolút, erről az, hogy így van, így van. Egyéb szemszögből még a miértre praktikusság. Hát ugye a kite-nak van előnye hátránya. Hasonlítani tudjuk. A kite-nál ugye az van, hogy nagyon kis szélben megy. Hogyha kite-val foilozunk, akkor még kisebb szélben megy. De ugyanakkor ott van még mindig az a bonyolultság, hogy nem lehet minden parton űzni, hiszen föl kell tudni venni, biztonságosan ki kell tudni jönni, be kell menni a vízbe, és ugye ez itt a wingfoilnál visszajön az, mint a windsurfnél, hogy erre nincs szükség. Tehát bárhol be tudunk menni a vízbe, mert gyakorlatilag egy kis bejárón bemegyünk, és nincs ez a probléma. Ha beerősödik a szél, akkor sem vagyunk úgymond veszélybe, a más kájtal sem vagyunk, de azért úgy az ember, hogyha az embert rángatja egy zsinór, azért... Meg nincs hol letenni az elnyőt, ez előfordul. Tehát egy vihar, mikor ránk tör mondjuk itt a hidegfrontoknál, akkor azért ez a wingnél, ugyanúgy, mint a windsurfnél, ez nem probléma. Tehát ez mindenképp egy előny. Nagyon sok olyan ember is van, aki olyan helyen kájtozna, vagy kájtozott volna eddig, és sokszor tették fel ezt a kérdést nekem, hogy akkor hogy vegyem föl egyedül? Igen. Vagy hogy kössem ki egy bójához? Na most erre itt a válasz se, hogy ezzel nem kell ilyennel foglalkozni. Ugyanaz mondom, mint a windsurfnél. Sőt, azt kell, hogy mondjam, hogy aki windsurfözik, az nagyon-nagyon hamar meg fogja találni magát a foilon is, tehát a wingfoilon, mert nagyon hasonlít. Talán ez is lesz a legnagyobb mágnese ennek a sportnak, hogy nagyon sokan, akik nem akarnak annyit szerelni, ez egy egyszerűbb alternatíva. Igen, hiszen csak egy ernyőt vagy egy winget fel kell fújni, és egy deszkát kell összetenni, itt akkor nem lesz boom, nem lesz árbóc kérdések, stb. Persze több más kérdés itt előjön, hogy mekkora winget használjunk, vagy mekkora folyt használjunk, milyen masztot, ezeket is majd úgy próbáljuk érinteni, de nagyon sok tényezős, tehát nem egyszerű azért eligazodni az elején, hogy végül is mi az, amivel érdemes kezdeni, mi az, amivel érdemes ugrálni, de egyébként aki már az ugrálásig eljut, annak már tiszta lesz, mert addig végigjárja az utat meg a kérdéseket. Az a hagyományos értelem bevett oktatás, mint ami a kite-nál, vagy akár a sikrajernyőnél van, ez a wingfoilnál van erre szükség,
egyáltalán? Vagy miben tud segíteni egy oktató? Biztos, hogy tud, de tehát abszolút, tehát hogyha, főleg, hogyha fejére teszünk egy walkie-talkie-t, hogy egyáltalán hova álljon a deszkán, vagy hova ne álljon, mert ugye ez itt a legnagyobb probléma, hogyha ki akar valaki emelkedni a vízből, hogy nem a megfelelő helyen áll a deszkán, de ja, mondjuk igen. Én azt láttam itt legtöbbször, ha nem elég nagy a deszka, tehát ha nem 100 liter fölötti legalább, de inkább 120-130, akkor már önmagában, hogy az elnyőt, vagyis hát a vinget az ember a feje fölé vegye térdelő pozícióból, odáig nem jut el. Tehát javaslom mindenkinek, aki tanul, hogy 150-200 literes deszkáknak azokkal nagyon könnyű megtanulni. Mik a körülmények? Ugye kell szél. Én azt mondom, hogy egy 20-25 kilométeres szél a legnagyobb vingekhez is kell, bármikor. Hát ez a minimum szélerő, körülbelül 25 kilométer. Igen, tehát ez a starthoz, vagy pedig... Hát úgy, ahhoz, hogy az ember tudjon menni, azt mondom, hogy 20 kilométer biztos kell, még szinte a legnagyobbaknál is. Tehát nem ez fog a legkisebb szélbe menni. Tehát abban a győztes még mindig a nagyobb kájtok lesznek. Mondjuk egy foillal. Egy soft kite, foillal, egy jó koala, igen. Tehát az lesz a győztes, de most nem is az a lényeg, hogy melyik megy a legkisebb szélben. Mert például az Orfői tavon nem annyira lehet kájtozni, ellenben viszont lehet wingfoilozni, meg windsurfezni. Tehát ahol nem lehet kájtozni, ott nem kérdés. Nyilván ahol lehet, és az ember még nagyon-nagyon lelkes is kájtozni, akkor az kájtozni fog úgyis. Tehát ez egy új sport, amit el lehet sajátítani 20 km-es szél minimum, szerintem körülbelül, igen. Ami kell hozzá. Ez a felső tartomány, ez mennyire, vagy mennyire tág ez a szél ablak, amiben mondjuk egy adott winger, vagy egy adott felszereléssel hasonló, mint a kite-nál? Hát hasonló, igen. Tehát a 20-tól 40-ig szerintem elmegy az ember ugyanaz a cucca, és a végén már feszít, meg mindent csinál, de mint a surfnél is lényegében nagyon hasonló. Hasonló módon kell ezt elképzelni, mint a többi ilyen szeles sportnál ezt a tartományt. A hazai spotok, amiket ismerünk, mennyire alkalmasak a wingfoilra, melyik az, melyik nem, szélirány esetleg? Szerintem a nagy deszkával a lupa nagyon jó, a Balaton az egy kicsit nehezebb téma szerintem, mert ugye a foilnak van egy mástja, vagyis egy árbóca, aminek bizonyos hossza van. Na most, hogyha ez 60 centinél vagy 70-nél nagyobb, akkor nagyon nehéz például egy északi szélben a déli parton úgy bemenni a többszörös homokpadokon át, hogy egyáltalán ugye ott a hullám, amiben el kell indulni kezdőként. Igen. Tehát kezdőként egy hullámon kellene feltérdelni egy deszkára, ez szerintem nagyjából lehetetlen. Aha. Plusz még be is kéne jutni a mély vízig, hogy a legközelebbi hullámbőjben ne érjen le. Tehát akkor mondjuk azt, hogy a Balaton... Hát a kezdő tanulásra csak nem. A nagyon gyenge szélbe alkalmas. Aha, de akkor már inkább akkor elmegy az ember Kenesére, vagy olyan helyre, ahol oldalszél van, és akkor ott meg lesodródás van, csak akkor meg érte kell érte jönni. Szóval megmondom őszintén, keveset mentem a Balatonon vingezve, de arra emlékszem, mikor nem voltam viharba, hogy azért ott a hullám nagyon meg tudja nehezíteni az életet. Én voltam az indulással. Tehát azért az ott meg a kis víz. Persze a Velencei tóban sincs túl sok víz idén, viszont cserébe itt teljesen sima a víz, például itt Gárdonyban a Nádas mögött, tehát ilyen szempontból meg sokkal kényelmesebb. Ott van a lupa. Pöfös a szél, de legalább teljesen mély a víz, egy nagy deszkán áll, vagy akarod, kivárja az ember elpilinckázva. Gondolom ugyanez van Orfűn, vagy a Tatai tavon, persze a Tatai tavon nem minden szélirány jó. Nyékító van még, ami... Azt nem ismerem annyira. Én ott kájtoztam tavaly, én szerintem az alkalmas a wingfoilozás megtanulása, mert viszonylag mély, be lehet menni, ott, ahol a kájtosok bemennek, azon a részen szerintem az alkalmas, az nagyon jó. Tehát a keleti ország rész. Az ilyen szempontból jó helyzetben van. Mert hát mit szoktunk mondani kite-nál, hogy pöfös a szél, az nem annyira jó, meg hogy nagyon pöfös. Itt annyira nem zavaró, pont ezt ez pont nekünk mondani. Dolgozik. Egyébként a wingfoilnál nem baj az, hogyha a startnál, vagy a start idején, vagy amíg kirepül. Egy jó kis vihar jön. Mik a szakszavak? Még nem nagyon mondok. Amúgy wingfoil, vagy wingezés, vagy hogy... Wingezni megyünk, nem tudom, majd wingezünk. Kialakul, aztán majd másképp lesz. Mint a kite-nál, hogy skite, meg... Vagy mint a supnál, meg a sup. Sup, igen. Kite-olt? Kite-oltál, meg Luffy surföztél, vagy... Mi volt még? Nem is tudom már. Volt egy pár kifejezés, igen. Szóval a wing, amikor a start, én azt mondom, hogy amikor...
amikor a deszkál emelkedik a víz felszintől, ahhoz nem baj, hogyha ezt egy pöffet várunk hozzá, és akkor abban kiugrasztjuk a deszkát, és akkor utána már magához a haladáshoz nem kell annyi energia, tehát hogyha... Szerintem kb. Egy negyed energia kell egyébként egy hagyományos kite-hoz képest, hogyha az ember megy már a szárnyon. Kite-hoz képest? Hát egy bármilyen, tehát mint a kite-nál szoktam azt mondani, hogy mikor az ember kite-szörfezik, meg amikor winge, vagy foilon megy, akkor kb. Egy negyed annyi energia kell. Igen. De most ez nem egy nagyon, ez csak egy becstés. Tehát ugye meg szoktam így fogni egy zsinórcot, hogy mennyire nulla energia van menet igen, közben, ami kell beletennem folyamatosan. Valószínűleg a wingnél is így van, mert nem szakad le azért a kezünk, hogyha nem vihar van. Igen. Kivéve, ha sokat kell pumpálni, akkor úgy bezsibbad az ember, hogy az gyönyörű. Tehát workoutnak is elég jó az elején. Ez a pumpálás, igen, erről igen, majd lesz később szó. Jó. Helyszínekről még esetleg valami szinten azt elég jó kivesésztetem. Hát szerintem nyilván most budapestiek vagyunk, nekünk ezek a helyszínek szoktak. Rodoszt nagyon szeretem, mert ott ja, a Sidon-szélben nagyon jól lehet gyakorolni, vagy például ahol szoktunk járni a Seven Buffordba, Egyiptomban, elfújó szél van, bárhány mentéssel motorcsónak kihoz, és tök sima a víz, tehát az is nagyon jó tanulni, nem kell kilométereket gyalogolni. Tarifa, mondtam, hogy az ugye a Levante elfújó erős, az egyébként jó, ha be vagyunk fizetve mentésre, szerintem gyakorolni is nagyon jó, mert nincs hullám, és kihoznak, de amikor a másik irányból fúj a nagy hullám, hát az tanulni nem jó. Az max, aki már tud. Mert ott hullámos is, tehát ott át kell venni a hullámokon. Egyébként sokszor elhangzik a hullám. A hullám az csak a tanulás fázisában okozhat gondot. Utána fán. Utána az egy plusz szórakoztató faktor a hullám maga, mert magának a wingfoilnak is többféle, már mondhatjuk így ága létezik, van akik ezt a hullámra fel, hullámra le dolgot űzik, vannak akik próbálnak olyan trükköket csinálni, mint mondjuk a kite kapcsán ismerhetünk korábbról, szóval igyekeznek kidolgozni. Ez mind nagyon új dolog, mert lényegében ez tavaly volt az első, vagy idén rendezték az első freestyle versenyt. Ja, ami nagyon új az egész. Tehát érdekes látni, hogy így alakul. Két és fél éve robbant be, szerintem. Körülbelül van. Tavaly előtt tarifán volt az első, amikor volt ott a Nash Meeting, akkor rengetegen. Ott. Két éve? Tehát ugye tavaly nem mehetünk, és tavaly előtt. Aha, ugye? Akkor már wing. Akkor már a nesesek, akkor jöttek be, és emlékszem, ott megnéztük a Baba Gyurival, hogy te Jézusom, mi ez itt? Aha. Ó, megint valami újdonság. Sokan így legyintenek egyébként, szerintem mi is. De mi is így voltunk vele, tehát csak azért mondom ezt, hogy ez könnyen megváltozik. De a kite-tal is ez volt, amikor szörfezésbe jött át az ember, tehát most visszakanyarodunk kicsit, ez egy olyan kicsit windsurfes. Én nekem nagyon tetszik, nyilván mivel sokat windsurfeztem, hamarabb is tanultam meg, tehát azért ez nagy előny. De én azt mondom, hogy bárki könnyen megtanulhatja, tehát szinte könnyebben, mint a kájtozást azt mondom, mert ott azért sokkal nehezebb így ráugrani a deszkára, mint ezen, mikor az ember csak feltérdel. Jó, vegyünk egy mondjuk átlagos testsúly, mondjuk 75, hát 80 kiló. Egy 80 kilós embernek egy kezdőszet, mondjuk egy 6-os wing, egy 6 négyzetméteres, és az a mondjuk körülbelül 120 liter körüli deszka, az már kényelmesen meg tud az ember térdelni rajta, és mondjuk egy 1500 köbcentis, vagy hogy van a szárny méret, 1500 köbcentis szárny, az már viszont a kis négyzetcentis, bocs, köbcentis, az kicsit háromdimenziós. Tehát 0,15 négyzetméternek megfelelő felület, ez az első szárnyat jelenti, igen. Tehát az a frontot a front jelenti, az a front wing. Ez így elhangzik, 1005, ez körülbelül átlag közepes. Azt szerintem nagyon jó, az egyébként még kite-ozni is jó, tehát ha valaki kite-os és ilyenje van, ha valaki csak egy kombi cuccot akar, akkor ez egy olyan méret, ami jó kite-ozni is, meg wingezni. Ami ennél kisebb, azt miért választják az ember? Sokan egyből beválasztják az 1001-est, vagy az 1002-est. Ja, azzal lehet száguldozni, de fordulni nem fognak vele, vagy sokáig nem fognak vele. Talán sokkal egyszerűbb egy ilyen nagyobb szárnyal ezeket elsajátítani. Sokkal kisebb az induló sebessége. Most nem akarunk ebben nagyon mélyen belemenni, hogy most a első és a hátsó szárny között ilyen fuselage úgy hívják, ezt annak milyen legyen, mert szerintem, de egyébként szerintem valamilyen szinten felesleges is, mert ez már annyira ilyen pro. Aha. Hogy most ki miért szeret, meg hogy állítja meg a hátsó szárnynak az állásszögét, mert némelyik szoktak alá tenni egy papírdarabot. Ja, alátétet. Tehát igen. Én szerintem ez már, akik ezt csinálják, azok nem keresik a válaszokat már annyira.
tőlünk, mert mi nem is erről akarunk beszélni, mi csak azt akarunk, azt szeretnénk, hogy az emberek, mert rengeteg ilyen szörfös meg kájtos van, aki egyáltalán még nem látott ilyet, vagy csak azt látja, hogy megyünk vele. Igen. És akkor úristen, mi ez, hogy működik? Jó, tehát 1005, de léteznek 1000-1100-as van 2004-es is. 2004, ami azért jó, mert tanulóknak tüsszentesz egyet és kint, vagy nem méterre. De annak viszont van limitje, hogy nagyobb szélbe viszont már nem jó vele menni. Tehát egyszer lassú. Lemarad? Lassú, nem. Hiába húz jobban, úgy érzed, hogy nem akar jobban menni. Aha, jó. Tehát mit tudom, 25 km/h vége van. Azt mondjuk, kivesésztük az a hossz, az a masszhossz, ez igen, ez attól függ, hogy hol akarunk menni vele. Most, hogy ilyen asszály van, a 60-as, meg az 50-es, meg az ilyen masszok, azok nagyon jó. Készlethiány, igen. De általában a 75-85 centisek szoktak lenni azok, amik a legelterjedtebb. A 85-ös az a legelterjedtebb. Igen. Hát hogyha főleg a tengeren nagyobb hullámok vannak, az ott kényelmesebb. De én megmondom őszintén, hogy... Mondjuk egy 65-ös, amivel mondjuk te is mész, az... Engem nem szokott zavarni, az se. Most azért nem voltam még Mauritiuson a hullámokon vele, hogy ott milyen lenne, de lehet, hogy meg is gondolnám kétszer, mert ott azért... Ott a nagy habokban azért az más, mint a kájt. Oda kell a hosszabb, vagy hova kell a hosszabb? Miért kell hát a hosszabb? Azért kell, mert hogyha egyszer hullámosabb a víz, ne érjen állandóan le a deszka egy fordulóba. De a hullám az mozgatja, de te együtt mozogsz a hullámmal. Hát, igen, nem de sokkal jobb lábmunka, meg hogy is mondjam, processzor irányítás kell erre, mint egy nagyobb, aminél nagyobb a tólig távolság, amit lehet mozogni. Aha. Tehát egy sima vízen ez nem számít, de egy hullámos vízen, egy göcsörtös vízen az érezhető. Hát a Velencétóban nincs víz, ja, és a Fertőtóra nem menjetek ki folylozni. Úristen. Csak szólok. Mert mi már ezt nem akarok róla beszélni. Jó, deszka méretek. Tanuláshoz mindenképpen egy nagyobb deszkát kell választani. Tehát nagy deszkának, ha pilinckáznunk kell, ha leállós a szél, akkor körülbelül a saját súlyunk plusz 10 liter még. Hangsúlyozom, ez a deszka az arra való, hogy már akár ugrálhatunk is vele, tehát azért ez nem a legkisebb szeles deszka. Egyébként ami most nagyon elterjed, az a felfújható nagy deszkák. Én kicsit ockodtam, de most már jönnek ki olyan modellek, amelyiknek be van építve egy 70-80 centis karbon talp, amiben bele csatlakozik a foil, és ezáltal rettenetesen merev. Ez azt jelenti, hogy szinte alig érzi az ember. Nem osztuk le, itt a beluga van itt. De a lényeg az, hogy amelyikben karbon talp van építve hosszan, az olyan merevséget ad, mintha szinte egy merev deszkával mennél, de mégis könnyű szállítani, mert egy 120 literes deszkát viszont nem viszel ki Rodoszra. Amint tanulunk deszka, megmaradhat később, akkor a tanuló deszkánk? Én nekem az a tervem, én azt látom, hogy mondjuk van egy felfújható ilyen nagyobb, de egy igazán ilyen 130-140 literes, ami tényleg a kis szélre, meg van egy ilyen 30-40 liter körüli, amit akár kájtozni használsz, akár vingezni, de mégis egy olyan deszkáról van szó, amivel szívesen ugrálsz is, mert nem olyan nagyon nagy. Nagy deszkával nem fogsz ugrálni. Mert 3 hete még azt mondtuk volna, hogy hát tanulni mindenképpen nagyobb deszkát, vagy kölcsönkérjünk, vagy esetleg ha nálatok is van olyan konstrukció, nem tudom, hogy... Hát egy nem, két hónapos bérlés. Két hónapos előbb-utóbb bérlés, kinövi az ember, igen, a nagy deszkát, tehát előbb-utóbb kisebb deszkára akar menni. Ezzel nem lesz gond, hogyha már majd itthon is egyre többen vágnak bele ebbe a sportba, és ugye akkor mondjuk, mint egy babakocsit is majd használják lefelé. Igen. Van. Ezeket a deszkát nem kell félni tőle megvenni, hogyha a magyarországi trend, vagy a tendencia is olyan lesz, mint a nemzetközi trend, akkor itt is be fog robbanni ez a sport. És nem kell félni megvenni ezeket a nagyobb deszkákat szerintem, mert a másodlagos piac mindig, főleg az elején talán nagyobb lesz mindig a kereslet, mint az elérhető deszkák. Amiről még nem beszéltünk, a deszkát akkor arról szó volt. A wing. Most már kezd szétválni, hogy vannak a részebb wingek, poweresebbek, hogy úgy mondjam, nagyobb erejük van. Igen. Meg vannak olyanok, amik inkább freestyle-ra való. Ez formában? Vagy profilban? Talán inkább, igen, tehát hogy nem, még azért nem, tehát most látom először, hogy egyre jobban. Mert ugye wingnél is van olyan például, aminek boomja van. Aminek van előnye, mert hogy jobban tudja az ember csúsztatni a kezét rajta, viszont nehezebb. Az egy, tényleg egy előny, meg a trükköknél is, de viszont sokkal nehezebb cipelni, meg pakolni. Mert ugye van egy bumod, illetve nehezebb is. Könnyen ki tudsz így fogni belőle, tehát nem kell átfognod, mikor a... Na, ugye, igen, tehát azért az van előnye, de úgy néz ki, hogy a piac arra megy, hogy mindenki a felfújhatót csinálja. Én láttam a 2022-es
különböző gyártóknak a Wing modelljeit már, mármint a magát a szárnyat. És talán a leggyakrabban visszatérő elem most fejlesztési irányként az, hogy mennyire könnyű a anya. Mindegyiknek megvan a saját dolog a fejébe, amilyen irányba elment, az összes ilyen wing-gyártó, de a közös trend az az, hogy legyen könnyebb, de én nem éreztem azt, hogy ezek azért olyan nehezek lennének. Ezek engem se zavar, de most lesznek. Meg de az, miért? Hogy szeparálják a felfújást, tehát a, uh-huh. a főtyúb, meg a kis egy melléktyúb, amit fogunk, az külön veszik, mert ugye más az átmérőjük, és egy felfújási nyomásnál az egyik az puhább. És inkább külön választják, tehát nem át, tehát kétszer kell fújni. Azt jó, tehát a méret, méretek azok lényegében egyértelműek, az, a méret az igen, ablak az... kerül rá, vagy nem. Én nem szeretem egyébként az ablakot, mert sokkal nagyobbra lehet csomagolni a felszerelést. Nem is tudom, hogy mennyire kell rá, vagy nem kell rá. Néhányszor praktikus, hogy átnézzen az ember rajta, de most már majdnem mindegyik gyártó ablakkal csinálja. Már az újak mindegyik ablakkal? Hát én úgy láttam. De igen. Már nem ezt a monofilm ablakot teszik? Nem, nem sosem monofilmet nem? tettek, hanem ezt nem is tudom, az amit régen is a szörfökben, az a nyúlós ilyen, nem is tudom, PVC, talán szerint PVC aha. vagy Mylar, nem tudom, ezt most pontosan meg nem mondom, de egy ilyen nyúlósabb valami anyag. Nem monofilm, az törne, azt nem szeretné. A trapéz kérdés még egyébként előjön trapéz, szerintem. Mert hogy... Pingesek 98%-a nem használ trapézt. De én, mint régi windsurfös, nekem egyértelmű volt, hogy trapézzal kell használni, és én használom is, megmondom őszintén, annyira jó pihenni a fordulók és trükkök után, hogy főleg a pumpálós az idő, és akkor végre az ember egy kicsit... De még itt, igen, ezen a 70 méteren is igen, jó bele. Annyira, addig visszamegy a vér a kezembe. Ja, és hát persze a legsűrűbben feltett kérdés, ugye régen az volt mindig a kitesurfnél, hogy a siklóenyőnél volt mindig az, és mi van, ha átszélbe fordultok? Akkor nem megy ki a levegő belőle? Tudod? A sikló elnyőni. Hát semmi, hát a levegőhöz képest repülünk. Na most ugyanilyen kérdés van a wingnél is. Itt azt szokták mondani, te nem fárad el akarotok, hogy tartani kell azt ott fenn? Hát nem, mert húz. Tehát a válaszom az, hogy nem tartjuk fönt, mert ha annyi szél sincs, hogy a saját maga a wing repüljön, akkor nem megyünk ki csúszni. Akkor beég a vállad egyébként. Igen, de nincs ilyen. Tehát hogyha már fogod, akkor kapaszkodsz benne. Nem, ez a beégés, a vállbeégés az inkább, amikor a elején vagy még ennek az egész folyamatnak és a parton gyakorolsz a winger, és nincs elég szél, akkor tartani kell. Hát igen, az előfordul. Ha esetleg kérdés van ezekkel a dolgokkal kapcsolatban, amik most elhangzottak, vagy ötletetek van, hogy milyen irányba menjen ez a sorozat azon kívül, amit... A videó alá lehet kommentelni. Azt lehet kommentelni. Meg akár, hogyha tényleg valamire sok kérdés érkezik, akkor külön kitérünk rá. Igen. Szerintem simán. Nem akarunk nagyon fárasztóak lenni, csak így. Igen. Hát pont akkor ráérünk. Ez első körben nektek. Szerintem ennyi, ugye? Igen. Örülünk, hogy itt voltatok velünk, nyomjatok egy lájkot, ha tetszett, ez majd az algoritmus a YouTube-on meghálálja nekünk, vagy hát a további nézőknek, hogy előre sorolja majd ezt a videót, hogyha úgy van. Pár száz megtekintésre azért számítunk. Hát ezzel, ha tetszik, hát reméljük, igen. Ha nem tetszik akkor is, mert mondom, az algoritmus az a... Ha mindenki lájkolja. Na jó, van, jövünk majd. Szevasztok. Ciao.